Ez itt a CEID és a Paradigma Intézet közös vlogja arról, hogy miért is jó az Európai Unió. Ti tudjátok, miért jött létre az Európai Unió? Vagy legalábbis az európai együttműködés, aminek az Európai Unió lett a végeredménye. Esetleg, hogy betartsunk olyan közös értékeket, mint a jogállami keretek vagy a demokratikus berendezkedés? Nem. Hogy útlevél nélkül utazhassunk külföldre? Nem. Vagy hogy jobb és olcsóbb termékeket vessünk a boltokban? Nem. Lesz még itt szó értékekről, utazásról, vagy növekvő életszínvonalról, de egy dolgot hajlamosak vagyunk elfelejteni. Igen, elsősorban azért jött létre, hogy ne öljük meg egymást. És sikerült? Egy nagyon szűk és szerencsés kisebbséghez tartozunk az európai történelemből, és hát azért ez elég jó. Így 2019-ben 3 generáció is élhet úgy egyben Magyarországon, hogy senki nem halt meg háborúban, és ez bizony egyedülálló. És amennyire egyedülállónak tűnik, annyira nem egyértelmű, hiszen az EU nélkül jó eséllyel nem így lenne. Gondoljunk csak a Balkánra. Itt van az EU közvetlen szomszédságában, sőt, egy része már csatlakozott is. Láthatjuk, hogy a békéhez nem elég Európában élni, az EU tagjának kell lenni. Itt pedig évekig véres háború dúlt. Az európai birodalmak évszázadokon, sőt évezredeken keresztül küzdöttek hatalomért, földért, vallásért, sőt, rengeteg más 2019-ből egészen jelentéktelennek tűnő ügyért. Pedig már 300 éve is felmerült, hogy kellene valami olyan együttműködés, ami garantálja, hogy ne öljük meg egymást. Csak ehhez aztán kellett 2 világháború, és nagyon meg kellett ölnünk egymást ahhoz, hogy elég erős legyen a késztetés, hogy ez többet ne forduljon elő. Ma teljesen elképzelhetetlennek tartjuk, hogy kimegyünk a cseh vagy az osztrák frontra, hogy ott megvédjük a nemzeti érdekeinket. De az, hogy ez most szürreálisnak és elképzelhetetlennek tűnik, az tényleg csak annak köszönhető, hogy létrejött egy olyan széles együttműködés, mint az Európai Unió. Én például nem szeretnék háborúban meghalni, de ezzel talán sokan vagyunk így. A közös érdekek mentén működő Európai Unió a garanciája annak, hogy ne kelljen félelemben élnünk, vagy egy új háborútól tartanunk. Nem csak béke van, hanem egy globális szempontból is sikeres közösség tagjai is lettünk. Ilyen legutóbb körülbelül az osztrák-magyar monarchia idején volt. Most pedig ott tartunk, hogy a világ második legnagyobb gazdasági hatalmához tartozunk. A többi nem EU-s országgal való viszonyunkat is alapjaiban határozza meg, hogy Magyarország 15 éve tagja az Uniónak. Mert abban azért legyünk biztosak, hogy se Oroszország, se Kína, vagy semmelyik nemzetközi hatalom számára nem lennénk annyira érdekesek, hogyha nem lennénk EU tagok. Így viszont egészen más a helyzet. Hogy ez jó-e, azt mindenki döntse el maga, de attól ez még tény. Tehát amikor Brüsszelre gondolunk, akkor ezeket mind érdemes szem előtt tartani. Brüsszel. Ha a békére és a korábban egymást évszázadokon, évezredeken át gyilkolászó nemzetek együttműködésére gondolunk, akkor az EU bizony sikersztori. És ha ezzel te is egyetértesz, akkor tavasszal mindenképpen érdemes elmenni szavazni. Az, hogy ki kire szavaz, az egyéni döntés, de a magas részvétel az mindannyiunk közös sikere lenne. Hiszen így tényleg olyan politikusok kerülnek majd az EU parlamentbe, akik valóban a mi érdekeinket képviselik. Ezért menj el szavazni, válaszd Európát!